kempeljünk. Nem kempelünk. Én nem értem sose értettem a kempet, és sose fogom érteni, sose vezet semmi jóra. Ha kitámadunk, akkor ez történik. Ha bekempelünk, úgyis... Amikor én kempeltem még annól a nagyon OP HP2-ben, sose működött a kemp, az meg. Sose. Mindig valahogy megdögöltünk. A non-click célzi az a kapitányok, nem? Szerintem. Nem biztos, szerintem az a 400 V8-as. Amúgy... Szerintem a 300 V8. Azaz idén be fognak amúgy ideálni hátra. Azt ide fognak menni középen, mert mi is ott vagyunk. Nem amúgy... Istomátom. Nem amúgy hátra fognak állni. Mi a fasz mondom, miért nem történik? Gyerünk. Beszél a gép. Gyerünk gép, gyere! Gyerünk kicsi. Töltsd be! Megyünk közép, vagy mer? Hegyre fel. Jó, én nem töltök. Annyi lesz majd, hogyha nem jönnek a felhelyre, akkor valaki befut majd vele, de valahogy ide spotolni, azt csókolom. Azért vagyok ki, hogyha bevennének a bázisra, feléred, és aztán elmegy leszekre. Amúgy a bázisokon van egy cikla, ahogy beálltak szentszépen. A középen jönnek a hídon. Oha. Hogy jönnek? Igen? Akkor Zsolt legalább majd passzívan maradjál majd az Isten ágyamban. Ja, passzívan dögöljek meg a picsába, jó? Passzívan dögöljek. Ez hol botorkál az a bárányka ott? Oda néz. Ó. Azt se tudja merre van az előre. Én meglepattam Jó, a van, torony mindegy. hátuljáról. Bocs? Trekkelni akartam, nem sikerült. Most sem. Adott spotolok. Hogy rátalálják a geci. Ez óvatosan. Basszus. Itt hatosba is észre kell játszani már. Ja. Könnyen rögtön. Nagyon a T-50 nem fog vele itt AP-val szórakozni, közben bement AP-val, na APC-ért. Meg is lepattan. De ott be kéne ütni, úgyis jó. Hogy szögeli a T-50? Szögeltet barátom, Az hol nem ránk néz, nem ránk néz. Ott be kell menni a szögbe. Nézd be, azon jöttünk a lövedék. Láncom. De! Most storage-ot kapok és te LOL! Tudom, hol kell robbantani a 200-at, de nem mondom el senkinek. Ha! Ha! Oho! Goffa, te hova pókemberkedsz? Jó. KV2 is van még, ho-ho. Hoti? Hoppa! Meg Zsolt! Engem, ne nézz rám! Szugeráljal kell. Egy KV8 nincs meg, az lehet elosont a base-re a 1-es 2-esen. Hogy néz engem? Azt figyelj. Ott van az is. Ó, Aha, benyerted. Megyek Zsolt a KV2 mögé. Ha már előtte Szifu, magát. ne legyél inkább. Aha. Már inkább most már bátor. Előttem magát. Ha mindjárt betöltöz. Tényleg egy picit. Az jó volt. Ennyi. Szenom. Szanon egy roppant jó manőver volt. Látod ezt a izét. Ráhúzás, nem kell. Szanon ő neki rambolta. KV85-nek. GG. Nehogy már.